következik az amerikai nagydíj, ahol ugye nagyon sok alacsony sebességű és nagyon sok magas sebességű kanyar van. Nézzük meg, hogy konkrétan hogyan is néz ki a pályarajz. Ha megyünk Amerikába, Mexikóba, Amerikáról, azt kell tudni, hogy nagyon durván kopik a mi. Így gyönyörűen látszódik, hogy rengeteg alacsony sebességű kanyar van. Rengeteg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Magas sebességűből 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hát akkor mondjuk több a magas. Egy közepes. Ja. Még ez ugye egyben megvan rajzolva, ez a nem is tudom hányas kombináció. 7-es-8-as kombináció, de hát az kettő kanyarnak kell számolni. Hivatalosan, úgyhogy ennyi. De teljesen mindegy, most 8 vagy 7 vagy 9, mindegy, több a magas sebességű kanyar. Hát meglátjuk. A helyzet az egyébként, hogy az ellenfelek viszont többet fejlesztettek itt, mint mi. Viszonyám. Hát végsebességbe nagyon el vagyunk maradva. Itt például a Red Bullhoz, ha viszonyítunk, akkor hát köszönő viszonyban sem nagyon vagyunk a Red Bull-lal. Végsebességben legalábbis biztosan. Szóval elképesztően durva. Egy T-jót elfogadsz? Na, jó van, butoros, megbeszéltük, figyelj, ez korrekt. Hát egy 68 másodperc, majdnem 69 lett. Kicsit megcsúszott a kezem. A szebb lett volna. Na! Zoli kapott egy T-jót egyből? Viszlát, Zoli! Szép volt, Laci, közi. Korrekt. Ez nagyon korrekt lebonyolítása az ilyen ügyeknek. Na. Jó van, gyerekek. Ezt is elintézzük, azt még hol az este? Na várjatok csak, hol is tartottunk? Kérem szépen, autó, pilóták. Minden el van rendezve igazából, nem is tudom, hogy mit jártatom itt a szám. Welcome to the United States Grand Prix. We're in Austin, but there are no wild cowboys on the track this weekend. A Merkur bevetési egység, ha megjöhet TikTokon, kezdhetsz félni. Gyönyörű. Fiamente, álmos vagyok, együtt jártunk általános iskolába. Emlékszem még rám, Gerivel, Petivel és Ákossal mindig megfogtunk téged, és kukába raktunk, vagy fejedet vécébe raktuk. Milyen szép évek voltak, de megjöttél azóta, hogy vagy ott. Bekaphatod! Úristen! Gerivel, Petivel és Ákossal mindig megfogtunk téged, és kukába raktunk, vagy fejedet vécébe raktunk. Milyen szép évek voltak, de megnőttél azóta. Hogy vagy ott? Jól. Jézus Mária. Tégyed el magad, álmos. Úristen. Gratulálok neked. Ide jössz, azt egyből megpróbálsz itt becsicskítani. Nem úgy megy ám az. Én immunis vagyok már ezekre a dolgokra. Hát hova gondoltál? Kérlek. Rajta nem lehet fogást találni csak úgy egy könnyen. Majd ha én, azt hagyom. Hát, őrület. Köszi a támogatást, ettől függetlenül álmos, de ne haragudj meg. Engem csak úgy nem lehet levenni a lábamról. Hát minimum toronyóra láncostól. Az, amit én úgy itt picikét úgy elgondolkodom azon, hogy na. Lehet, hogy most már kicsit enyhülnöm kellene. Hoppá. Így. Na jó van, fiúk, mehettek is. Radio check. Radio check. Sessions should be starting now. Rendben van, bútoros, rendeztük a dolgot. Iba-liba. Rendezve van minden. Na, nekem meg megint vándorolnom kell. Nem hiszem el. Szép kis osztálytársaim voltak, igen, igen. Így van. Haha. Ezért még számolunk.
Ki fogom nyomozni, ki volt az, aki ezt küldte. Ja, Abel. Oh, did someone run wide there? Hát vannak 11 éves kislányok is, persze. Vannak hát. Jó, hát azok vannak a legjobb évjárat. Hogyne. Nagy potenciál, hát csak ugye ez azért várni kell egy 5 évet körülbelül, míg kifejlődnek. Hogyne. Kapják mesterségesen a fényt, a D-vitamint. Hogyne, fejlődnek ám. Bizony, kapják az injekciókat, ilyesmi. Meg vannak permetezve egy kicsit néha. Óvjam őket. Na, VSC, ujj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 j
veletek, hogy néztek ki a fejetekből és nem láttok. Velem most ilyen van. Elég fura érzés. Na hát! How's the balance? How's the balance? I don't know what's happening, but it's never been as bad. Okay, understood. Na, király. És mert hogy? Ábel, miért? Mi olyat tettem? Ellenem vagy? Már te is? Az anyja mindenségit. Na nézzük, mi lesz itt akkor? 41%-os a beállítás, 38. Oszinál, jó van. Jól nézünk ki. Nincs itt semmiféle probléma. Jászik. És annak ellenére is Gászi van előrébb, hogy neki kettő sárga alkatrésze van. Hát én úgy gondolom, hogy ezek a kopott alkatrészek annyira azért nincsenek befolyással a teljesítményre. Komolyan mondom. És a helyzet az, hogy azért úgy... Hát mondjuk az a helyzet, hogy a szép fokozatosan romlik amúgy meg. Amikor beraksz egy friss erőforrás, főleg az ellenfeleknél lehet ezt nagyon jól érezni, beraknak egy friss erőforrás, és úgy mennek utána, mint a rakéta. De tényleg nagyon durván. Ó, menj már! Verstappen büntetése rendelkezik már most. Nézzük csak. Friss, eres. Hát ez nem sok. Bottas, Leclerc, Sainz, Ocon. Nekik büntetésük van. De hogy a Ferrari állandóan büntetése rendelkezik, baszki. Motor probléma van Leclercnél. Új RS-t kapott. De amúgy ki cserélhették volna azt a motort. Hihetetlen, mit művelnek. Sainz 49%-os motor. Well done, mate. Great day. Akkor mi a francia nem cserélik már azt ki? Jó, így csak azt hiszem 5 rajta is kapnak végül is, tehát ez nem a világ vége. Valamilyen szint azért érthető, hogy onnan ők föl fognak jönni. De hát így jóval nagyobb esélyünk lesz arra, hogy első sorból rajtoljunk. Hát mert most lényegében rá Seth, Hamiltont és Perez kell elverni. Más nincs. Ó, gyerekek. Na nézzük akkor, közepes gumi. Hát akkor innentől kezdve állítgatni kell a beállításokat rendesen. Autó beállításokat. Ez
Ez nem tűnik rossznak valahogy. Jó. Oké. Na, gyerünk. Radio check. Radio check, oké. Okay. Okay, so that's a green light. Szia, Dávid. Hát ez teljesen véletlenszerűen. Ezeket nem lehet előre tudni. Mindig a nap elején fogom kiírni Discord szerverre. És ennyi. Ennyi, kérlek. Vagy az is jó, amit Ábel írt, Dávid. Hát igen. Felkiáltója DC. Ott is van a chatem. Így van, ne kérdezősködjél, mert megy a T.O. diktatúra van. Fia csíkes. Vacok, egyébként mit gondoltak? A képminőség az olyan, mint volt? Vagy milyennek tűnik? Mert állítottam egy-két dolgot most így, és baromian kíváncsi vagyok arra, hogy mit lehet tapasztalni. Jobb? Mi csinálsz? Hogyan lenne jobb? Komolyan jobb, baszki. És Franco jobb? Tényleg jobb? De lehet, hogy ez placebo róka. Nem lehet, hogy ez csak bebeszéled? Most akkor rossz már róka? Hát baszki! Hát ezek fontos minőségellenőrzős kérdések ám. Hát én úgy látom, hogy a minőség az fullos. Ennél fullosabb nem is lehetne, baszki. Hát minden lófüttyöt látni a képernyőn, bakkerka. Nem? Ez tényleg jobb. Hát ne égessetek ki. Hát ez olyan, mint a Baba Popsi. Hát itt az a... Most nézem itt a minőségellenőrzős képernyőn, hogy olyan a kép, mint nálam. Azt a kurva, ez tényleg jobb. Nem jobb? Jobb vagy nem? Most ne hagyjátok magatokat befolyásolni, légy szíves. De úgy látom, hogy senki nem fog erre... Jézusom! Tényleg olyan a kép? És az állított, hogy ez 2K-s, ez meg full HD-s. És mégis ugyanazt látom mind a kettő monitoron. Azért az úgy elég furcsa. Az élmény rosszabb, nem látom a háttérben Andit. Itt van mellettem, nyugi. Eddig is ilyen volt. Na bazd meg. Nem látsz különbséget? Úristen. Most fölöslegesen értettem magam, azt akarod ezzel nekem mondani? Meg akarsz halázni? A földbe akarod tiporni azt a kis parányi? Várjál már közben itt azért. Hú. Na jó, ha mindegy. Nem óbékatok már itt annyit, mert... Nem áll jól. Akkor... Tehát most még szuperebb, tényleg? Beszarás. Nagyon komoly. Jól van akkor. Örülök neki. Mindennek jobbnak kell lennie lényegében. És hát... Olyasmi. Jó, van mindegy. Ne feszegessük ezeket a dolgokat inkább. Jó, egy picit állítottunk, aztán majd látjuk mi. Anyám, itt nagyon mellé mentek a dolgok, gyerekek. Ujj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 
De nagyjából. Mikor már megnyertem a világbajnokságot, nem el lehet-e úgy helyről indulni? De persze. Lehetne, de nem fogunk. Hanem majd inkább akkor csak szimplán visszavonulunk a szezontól, és átigazolunk egy másik csapathoz. Én így gondoltam egyébként. Szia Levente! Már mellett köszöntem. Addig kattingattam, míg a 1080p-s kamera 4K képet ad. Komolyan? Hogyan? Milyen kamera? Hova? Nem, itt mindenre értem. Tehát, hogy nem magamra, nem, nekem nem kellene szebbnek lennem. Mert már hova, ugye? Ah. Nem kell túlzásokba esni. Mi volt, aki... Nem baj, Avi, figyelj, tőled nem várom a megváltást. Nem kell tudnod ezeket a dolgokat. Csak, na mindegy, jó, azért elmondom, hát ha meglepetést okozol. Állítottam egy-két dolgot az OBS-en, hogy még jobb legyen a képminőség. Meg hogy tehát az a helyzet, hogy most lényegében kevés erőforrást, hogy az, tehát kevés erőt viszel a gép és a stream, de cserébe jobb a minőség, úgyhogy nem tudom, hogy ez hogy jött össze, de elvileg működik nagyon szépen jól. Most ez a tényállás. Ez a tényállás, és... A kérdés az, hogy jobb lett-e a minőség, vagy sem. Ez, ennyi, kész. Ennyi. Hát majd persze megnézem adás után, csak kíváncsi voltam most így arra, hogy... Tehát, mert hogyha nagyon gáz, vagy valami gebasz van, akkor visszaállítom a másik beállításra, ami ugye tuti biztos. Tuti biztosan jó. Tehát akkor ennyi kész. Hogyha nincs SOS-ben állítandó probléma, akkor... De az is sokkal jobb. Már lassan vissza kell venned 720-ba, mert túl jó. Istenem, jó van. Ez hihetetlen. Hát most mit mondjak? Én kezdem magam egyre megalázóbban érezni. Róka, te most engem meg akarsz alázni? Nagyon így jön át. Hát ez döbbenet. Az ember jót akar, kis ujját nyújtja. Ugye? Ez történik vele. De ez így lesz a jó szerintem. How's the balance? How's balance? Hát ez az, ezért van diktatúra, Avi. Pontosan! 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 Gyönyörű. Fején találtad a szöget, kérlek. Mégiscsak meglepetést okozol. Vagy ez lehet, hogy egy nem tudatos öngól volt. Legyen állítva, az kész. Nagy a tanástalanság. Tegnap lespicriztelek? Hát miért nem volt igazam? Róka, erre válaszolj kérlek. Na? Nagyon sokáig gondolkodsz. Ne gondolkodj, válaszolj egyből. Bámi, zsigerből. Túl gondolod, ne gondolkodj. Nem jó, nem áll jól. Lőkjed egyből. Egy ideje már rontom itt a levegőt, szerinted lövök én öngolt? Hát szoktál néha, igen. Csak nem ismered be. Igen. Néha azért
te is hibázol, vadd be. Már te is kicsit olyan vagy, mint én. De sem vagy tökéletes. Én se. Hibázik belőlünk a hiba, ugye? Na, tehát azért nem egyszerű ilyen dolgokkal együtt élni. De most mit csináljunk? Most mi? Vessünk véget az életünknek azért, mert hiányzik belőlünk a hiba? Na hát nem lehet azért. Micsoda magatartás lenne? Micsoda példa lenne? Thank you for joining us here today. Once practice is over, qualifying will be underway. Jaj, jól van. Jön akkor az utolsó szabad edzés, kérem szépen. És nagyon jó bírják ezek a nagyon-nagyon durván kopott alkatrészek. Meglepően jól. Radio check. Az igazság nem mindig fekete vagy fehér. Na jó van, most akkor ebből... Most mit kell ebből levonni? Mit kellene? Nagyon rendes voltál, hogy beköpted a többieket. Tehát, hogyha beleképzelem magam a helyükbe, akkor azért nagyon rosszul érintene. Az biztos. Én kiközösítenélek. Hogyne. Tehát én olyan tanár vagyok, hogy együtt érzek a diákjaimban. Há, hogyne. Ez viccen kívül így van. Na, most nem ketté út kérni senkire. Most mindenki jól viselkedik. Köszönöm szépen. Tartogassuk a pontot. Ha nem muszáj, ne pazaroljunk. Tényleg, Zolit? Azóta se láttuk. Mondtam én. Pillanatok alatt el lehet itt lehetetleníteni valakit. Hát ez ennyi. Someone spun out. Aha, jó. Az igen. Jó, Valaca. Ezt megjegyeztem most. Százszázalékos a beállítás? Baszd meg! Az kemény mondjuk. Ismét. De jó ég. Piászival nagyon érezzük az autóbeállításokat mostanában. Hát ő 96% Gassinál. Aha. Hát ő... Kidobb hangolgatunk akkor. A problémám az nekem, hogy... Ez a 96% ez nem rossz. How's the balance? Igazából itt az összes teljesítmény bónuszt megkapjuk, csak... Very, very nice job. Okay, understood. Próbálok törekedni a tökéletességre. Ezt még megnézzük, ezt a beállítást, ez... Ez egy 12-3 körös etap lesz úgy anyjából. Ha bejön, ha nem, akkor meg ott... Visszanyúlunk a biztos beállításhoz, aztán kész. Oszit meg mindjárt be is hívjuk, mert 100%-on lesz a beállítása. Vagyis a pálya alkalmazkodásra. Nézd oda. Hülyeségeket beszélek már itt teljesen. Jó. De még milyen jó. Ennyi. Oszi, te végeztél. Hátradőhetsz, apukám. Mindent megtettél, ügyes voltál, nagyon. Meg tudtam csinálni, Laca, igen, köszi. Igen. Ja, értelek. De úgy láttad, Spicli, én úgy, hogy egy törvénytisztelő, szorgalmas és szabálykövető ember. Jézusom! Ja, jó, erről jut eszembe. Néztem az ünnepek alatt egy nagyon jó filmet. Már mondjuk ötödjére láttam, de mindegy, attól még jó film. Törvénytisztelő polgár. Fú de jó. Gerard Butler. Fú de jó. Tényleg, nagyon sokszor már láttam. Fú. Úristen. Ezt a filmet már tudom, egyszer beszéltük. Ha jól emlékszem. És... az tényleg törvénytisztelő polgár. Hát ez egy zseniális film. Zseniális film.
Hát én a végével azért kicsikét csalódott vagyok. Így baszki. Na jó, tudjátok mit? Akkor legyen az, hogy... Mi menjünk még egy pár körre azért. Hát ha egy vagy kettő százaléka jobb ez a beállítás, bár nem hiszem. Ez nagyon nem úgy fest. Russell, 15-ös kanyarba eldobta. Annyira, hogy össze is törte. Így? Hát jó. Na és akkor most ebből hogyan lesz jó beállítás? Tehát 96%-ról elmentünk 96%-ra. Nagyon fasza. Az komoly. Jó, marad így minden. Ennyi, kész. Oké. Végeztünk. Teljesítménybónusz megvan mindenhol igazából, úgyhogy nagyon nem kell emiatt jaj veszékelnünk, szerintem. Türelmesen várakozunk. Hát van ilyen néha. Valahogy nem lehet megnézni az összes szabad edzés. Megint a Mercedes, baszki. De miért? Mondjuk én nagyon adnám, hogyha jövőre a Mercedes jó lenne. Hát az zseniálissá tenné a bajnokságot, mert... Akkor ott azért... Lennének érdekes dolgok. Mi hova fogunk igazolni egyáltalán? Én nem tudom. Talán egy McLaren? Talán egy McLaren tudnék én úgy elképzelni. Egy Alfa Romeo... Alonsoval... Ugye? Ugye? Ott ezt meg akkor kivágjuk onnan, Piászit áthozzuk, akár, van ebbe potenciál, Aston Martin, hát ott már voltunk, velük kezdtük a játékot igazából, meg hát az Aston Martin nagyon lent van, brutálisan, Fettet ki kell rúgni, nem, az a helyzet, hogy őt ki fogják rúgni nélkülünk is szerintem. Hát ő annyira jól teljesített. Gyorsan cseréljünk egy erőforrást, aztán már itt sem vagyunk, érem. Nincs. Alfator és a főcsapatot megverni? Új. Ugyan lenne. Az nagyon. Track should be green. Ugyan lenne. Meg én az Alfatoritól nem indulok be valahol. Figyelj, Róka, még akartam kérdezni, hogy most akkor köztünk vége mindennek? De mire számítsak? Ennyi volt? Jó van. Jó van akkor. Így állok a dolgokhoz én is innentől kezdve akkor. Nem probléma. Szia, Haley. Elcsinálni új csapatot Suzuki névvel. Hát ez jó hangzik, csak hát hogyan? De nem csinálnék ilyet. Inkább akkor Brown GP. Tényleg nagyon durva lenne, hogyha ebben a játékban majd belerakják azt a saját csapatkészítős lehetőséget, mint a Motorsport Managerben. Hát ez zseniális. Ilyen játékban, baszki.
Jó ég. Elég nagyot menne. Na jó, hát próbálkozzunk meg akkor itt egy gyors körrel. Igazából mehet a rambózás ezerrel. Hát itt viszont ezekkel a lágygumikkal nem tudom, hogy mit tudunk majd kihozni. Norris meg pont most fogja befejezni a gyors körét. Hát ez nem igaz. Gászi előtt tiszta a pálya. Let's see what pace you can do. Yeah, copy. Maximum pace. Jó. Gyerünk fiúk. Hú, nagyon nagyok vagytok. És ott a feltartás. Hát, most fedélzeti kamerában jobban meg lehetett volna ítélni. Gászit is lehet, hogy feltartja majd a McLaren. Majd mindjárt összehasonlítjuk a két pilótánknak az első szektorát, és abból már azért úgy lehet sejteni. Úristen, nagyon kopik a gumi. Jaj, ez mekkora feltartás. Hát a pofám szakad le. Te bunkó! Hülye gyerek. Undorító. Na nézzük csak. Nem, ugyanaz az első szektor. Hol is van az első szektor mérési pontja? Várjál. Ja. Hát szerintem mind a kettő pilótánkat pontosan ugyanannyira tartották föl. Nem. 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 Szerintem nem. 37-9, és bizony itt volt a fel, középső szektorban volt a feltartása. Jó. Hú, ez, gyerekek, ez nagyon erős kör lesz számhelóka. Ennyi azért nem kéne sietni. Vegyünk vissza. Okay, keep looking after. Konzerváljuk a gumikat. Hú, baszki, ez erős kör. Anyám. Szép volt. Ügyes voltál, Oszi. 8. hely Gászitól, jó. Jó. Nem rossz, az már elegendő szerintem. Már inkább őt egy picit fölfele kellett volna még tekernem, de... Úgy buta voltam. Az attól függ, hányszor lesz még a fentek kártya kijátszva. Most akkor zsarolni fogsz innentől kezdve, Róka? Azt gondolod, hogy tankban tudsz tartani? Nem, úgy van az. Mitől ilyen szoros ez az időmérő most? Ez nagyon fura nekem. Nem ők ebben biztos, hogy ez így normális. Ez normális? Közben megpróbálok egy élőadást indítani, de most már szerintem tudok. Még úgyis van idő tökölődni. Talán. Hát lehet, hogy most itt minden kíváncsi leszek, hogy mai állításaimnak lett-e értelme végül. Mert múltkor, mikor Lajos itt szerencsétlenkedett, akkor voltak problémák sajnos a kamionozásával. Tehát magával az LTS2 a Twitch-es streammel, hát ott azért voltak bizony FPS vesztések. Voltak abból problémák. Lehet, hogy nem fogja engedni most nekem. Atya úristen. Nem fogja engedni tényleg? Hát mi baja van ennek a szarnak? Lehet, hogy engedélyt kell kérnem? Ja, lehet, hogy engedélyt kell kérnem. A büdös istálóját bele. Hát én ezt nem hiszem el. Na most Gászival én kiüljek még egyszer, vagy jó ez így, ahogy van? Hát ezt nem tudom.
Hát figyeljetek, ha nem lesz jó, akkor legalább lesz kifogásunk. Érzékenyebb. Igen, igen, igen. Köszi, Róka. Nagyon próbálsz pedálozni, úgy látom. Köszi. Nem, nem fog ez így működni. A büdös istálóját benne. Hogy működhet? Hát... Elnézést kérek. Valami nem jó. Valami nem. Jó. Mi a probléma? Oké. Na nézzük akkor, hogy mi lesz itt a fináléban a Q1-ben. Hát én nagyon remélem, hogy nem fognak meglepni bennünket az ellenfelek. Igen. Nézzük, jön a tűzijáték. Amit úgy néz ki, hogy túlélünk. Ó, röhögve túléltük, baszki. Mondjuk a helyzet a következő, tehát azért Piászival egy jó 6-10-et kaptunk. Azért az elég sok. Köszi, hogy szóltatok egyébként. Elindítottam itt egy programot, és ez felülírta a mikrofon beállításaimat. És jöhet akkor a Q2, kérem szépen. Nagy erőnk, fiúk! Egy picit várunk, szokás szerint. Sessions should be starting now. És hogy továbbra sem várunk. Jó. Most megindulunk gyorsan. Talán még időbe vagyunk. Gyorsan, fiúk, gyorsan. Jajjaj, menekülni kell Hamilton elől. Talán meg lesz. Ott van Lajoska. Játszik-e nagyon? Mert hogyha lényegében utolér, akkor fix, hogy elengedjük. Hát nem, nem engedjük el, pont, hogy nem engedjük el. Itt minden... Hát, yeah. Most egy agresszív mehet itt most már szerintem, ja. És lehet, hogy ez pontosan az a nagy díj, ahol semmi értelme nincs a gumispórolásnak itt időmérőn. Komolyan mondom. Hát annyira durván kopik a lágy, hogy egyszerűen... Hát 75% alá bevegyünk gyors kör végére. Nézzük az első szektorokat. Lewis Hamilton 25-2-19-el. Igen. És ezt übereltük mind a kettő pilótánkkal. Hát így pár ezreddel lényegében, de itt leginkább a középső és utolsó szektor lesz majd a kritikus.
De mi az, hogy csak ennyivel verjük az első szektorba? Most nézem. 64%-os gumikkal jött Hamilton. Úristen. 25-2 kereken, és ezzel még mindig miénk a leggyorsabb szektoridő az első résznél, vagy az első szakaszában. 37-9-43 középső szektorba. Hát nem rossz, végülis ezzel simán első helyen vagyunk. Azt is lehetem mondani akár, hogy ezzel a köridővel, hogyha ezt sikerül befejezni, akkor simán tovább jutottunk a Q3-ba. Ami nagy dolog lenne. 1.32 vége, kör kell majd a polhoz. Hána ne viccelj. Komolyan. 32 vége? Hát 33.6-ot jöttünk. Mondjuk most a 60... 68%-os a gumi! Úristen. Jó, mondjuk azt tegyük hozzá nagyon gyorsan, hogy egy majd friss gumival, hogyha jövünk, akkor ott majd érezhető lesz a változás. Jócskán. Szia, Kubinski. Hát Vettel tovább jutott. Jó az Alpin. Ez ennyit jelent. Semmi mást. Na most a következő a kérdés. Ezzel a köridővel mi tovább jutunk, ugye? Mert a Q1-ben ennél rosszabbat jöttünk. Ja, akkor megvan. Akkor nem parázunk itt. Mert most nagyon sokat fognak javítani. 33-253-mal lett első Q1-be. Lajos. Hú, bazd meg, akkor lesz itt tűzi játék most. Ojjajjaj, igen, ott van a 265. És most jön Verstappen majd mindjárt. Ennyi. Russell kiesett! Mi a fele? Hamilton hogy lehet ennyire gyors? Akkor ez meg lehet. Ez nagyon úgy néz ki, hogy meg lehet. És az a durva, hogy az ellenfeleknek nem lesz friss gumija. Szerintem. Vagy hogy is van? Mindegy. Itt a lényeg a következő, hogy... Q3 legesleg végén kell majd kimenni, friss lánggyal, és kész. Radio check? Nem pazarolunk. Radio check. Ja, friss gumikkal kijött Hamilton. Hát... Hát buta. Mindegy, ő tudja. 30, illetve 25-158, 37-790, 30.285. Hát ezzel övé most a hétvég leggyorsabb körideje, az biztos. Hamilton lesz az ellenfelünk? Az egész verseny hétvégén, innentől kezdve akkor ezek szerint. Hát ez nem egy nagy durranás ám. Hamilton nem túl durva. Nagyon kis labilis. Gyerekek. Need to push. Copy. Maximum pace. Copy. Na erre a körre nagyon kíváncsi ezek. Ezt nagyon vártam. De ellenfelek kivétel nélkül kopott lágyakon. Ők fix, hogy nem javítanak. Sőt, még zöld szektora se lesz az ellenfeleknek. Maximum Vettelnek talán egyetbe makkol. Hát annyira rossz kört mentő, hogy mondjuk nála nem tudni mi a rossz kör. Mert ők megállás nélkül lassú. Na, első szektorban például. Hát nagyot megyünk. 3000-del egyelőre Gasly gyorsabb. Hát ez igen, azért ezek olyan első szektorok voltak most tőlünk, hogy húha, ilyen gyors köröket még nem láttunk eddig. De
egy 33-0. Én erre számítok. Komolyan mondom. 37-7. Hát... nem az igazi. Nem lesz ebből egy 33-0. 33-1. 33-1. Úristen, Piászi! Az meg! Na, gyerünk, Kossi! Megcsinálod! Cistálóját bele! 5000-del kap ki, bazd meg! 33-0-ás kör. Hát megint nagyon durván nyertünk. Jóhúj. Végig is 33-0-át mondtam. Először, nem? Na, látjátok, mindig az első megérzés a jó. Igen. Nem bíztam magamba. De hogyan javítottunk ennyit? Nem kellett volna ennyit javítani, vagy igen? Hát de, jogos mondjuk. Ja, hülye voltam. Bátortalan voltam. Eléggé. Bazd meg! Ácskaszok! Nincs ellenfelünk. Nincsen, tehát nem tudom, mit csinálnak a többiek. Mi nem fejlesztjük az autót, ők igen, és mégsem érezni ezt valahogy. Szia, Pit! It's race day with the teams and drivers ready and raring to go. Williams made hát jó, van, jöjjön akkor a verseny. And have been rewarded with strong grid position to start the race. We saw a really good qualifying performance from Ferrari, and they certainly have a good chance to capitalize during the race. The weather is very overcast here, and teams are staring at the sky, watching for the first sight. Yeah, Gasly. Strategies might have to be quite different going into today's race. No doubt, there's a lot to contend with here at the United States Grand Prix. It's going to be a thrilling outcome to a thrilling weekend. És nézd meg, ezért mondtam, hogy itt szinte fölösleges spórolni a lágyakkal, mert konkrétan egy 7 körre, 10 körre lehet csak fölrakni. Hát az semmi. Föl magad, az bármi nem? Van, basz fel egy napszemüveget, rúg ki a gázpadlóig, mit ér az? Rúg ki a kurva anyát, forintot sem. A kompresszorod úgy itt lényegében egy stratégia van, ez. Közepes kemény, az viszlát. Ennyi. Hát ez... Itt nagyon nem lehet variálni. Pit, nagyon szépen köszönöm neked az ajándékfeliratkozást. Köszi. Hát kérem szépen. Hagyjuk a büdös bánatos francba. Egészet úgy, ahogy van. Ez egy... mondanám, hogy jó verseny, ezzel nem lesz az. Tehát ahol ennyire... hogy is mondjam, el kell menni a gumi végéig, ott Piászi mindig elhasal Gászival szemben legalábbis. De lehet, hogy, tehát ettől függetlenül szurkolni kell Gászinak, hogy hibázzon. Ja, de hogy nem, itt. Vagy hát én nem tudom, hogy én nem követem ezeket a iratlan szabályokat. Nem tudom, hogy ezek, hogy milyen iratlan szabályok léteznek. De ahogy jónak érzed. Örülni fogunk minden, hogy... hát... mi legyen? Ennyi.
Nagy képű vagyok, tudom. Hát ezzel nem mondott újat Bálint. Ugye ezzel nem lett. Ezzel nem lett. Nekem ez nem új dolog. Tudom. Jó minden. A somewhat overcast day for the drivers. Nem lesz. Now taken position on the grid. Hát, Pete. Pierre Gasly. They're starting today ahead of the pack. But will they be able to stay there? And looking at the second Williams car. They're in second place on the grid. Itt lényegében rajtunk múlik, hogy milyen izgalmak lesznek ezen a nagy díjon. Mert Piastri elvileg eddigi tapasztalataim szerint nem tudja fölvenni majd a versenyt Gasly-val. Az etap vége fele biztos, hogy lesz nagy különbség a két pilótán között. Na kérem szépen, a komplett mezőny. Hát, jó, a versenyzők java része ködepes gumikon. Egyedül Verstappenre kell majd nagyon figyelni. Ú, mondjuk, 82%-os lágygumival bevállalta a rajtót, az első etapot. Hát ez hülye! Te jó ég! Hát anya szülte ezt az ember? Hát mi értelme van annak? Új, de gyönyörű felvételek. Itt a cikcakban, hogy a pilóták terelik az autójukat. Nagyon szép jelenetsor. Verstappen már a negyedik helyen van, 80%-os gumikon. Úristen, tehát ez amerikai pálya, ez annyira durván zabálja a gumikat, hogy ezt a gumizabálást egy pálya sem tudja megközelíteni. Megközelíteni sem tudják. Nem értem, hogy ezt miért így csinálták meg. Ez a való életben is vajon így működhet? Russell-i az első szektor eközben. Hát Russell nagyon rá paragott az időmérő edzésével. Nagyon-nagyon, tehát ő 15. lett. Alá 15. helyről rajtott, vagy valami ilyesmi. Ugye a Ferrari-ra büntetése volt, Leclerc a 11. Sainz a 13. helyen van jelenállás szerint. Hát Verstappennek volt egy jó rajtja, de úgy más versenyzőtől nincs úgy kiemelkedő. Teljesítény egyelőre, most kivárunk. Várakozunk szépen. Arra vagyok kíváncsi, hogy önerőből el tudunk-e lógni Hamiltontól. Verstappen a leggyorsabb kör. Hát Verstappenre vigyázzék el nagyon, ő lágy gumikon még egy darabig gyorsabb lesz, mint mi. Való életben is gumizabáló. Hát jó. Hamilton nagyon jó megy. Hamilton nem fogjuk tudni leszakítani majd. Gasly viszont úgy megy baszki, hogy Piastrinak nem sok keresni valója lesz szám, gyerekek. Hojjoj. Ohó. Háskaszok. 8-10. Hát itt óriási kihívás lesz az, hogy Gasly mögött maradjunk. Öregem, bazd meg, milyen durva szélárnyék volt. Egy másfél, majdnem 2/10-et nyertünk a szélárnyékodással. Az a büdös életbe. Ilyet még nem láttam. DRS nélkül jöttünk ugye most. Ezért emelem ezt ki ennyire. Ez is elég nehézkesen tudja tartani csapattársával a lépést. Vettele közben a háttérben ott lohol utána. Az Alpinnal ráadásul. Ez egy jó teljesítmény. Albone közben már másfél másodperce Vetteltől. Hát ő nehézségekkel DRS enabled. Küzdik. Hát nem jó az autó. Egész pontosan. Albon önmagában egy elég ramagy pilóta. Viszont ő kopott gumikkal egész jól tud menni. Ő nagyon jól érzi a kopott gumikat. Jó. Versenő. Nagyon hosszú távon ő azért úgy jól tud menni. Ja. Hát igen. Kezdődhette Octavia, igen. Úristen Bálint, ne csináld. Komolyan. Jaj, de jó.
Nagyon örülök. Hamilton 92%-os gumikon. És hát akkor bizony most lehet, hogy belekapunk majd Gasly-ba. Ne próbálkozzunk meg azzal, hogy egy picikét úgy finomabban vezetünk, mondjuk. Okay, keep looking after the time. Éha. Hát mondjuk akkor így már ne. Így akkor menjen el, Oszi. Meglátjuk, mi sül ki ebből. Jaj, gyerekek. Hát ennek mondjuk itt lehet, hogy nem sok értelme van, ám fiúk. Hú, bazd meg. Lehet, hogy megint a csapat érdekeket kellene előtérbe helyezni? És Piászi végül azért leveri Gasly-t, nézd oda. Viszont, hogyha a csapat érdekeket előnybe helyezzük, akkor Gasly-val kéne menetelni előre, ameddig csak lehet. Bizony, bizony. És egyből visszaelőzi. Hú, az kemény. Jó, oda szólunk neki, hogy ne támadja. Inkább szépen kiegyensúlyozottan menjünk. Swap positions, please. Swap position. Ki a Glock? Hát február elején, illetve hát eleje, inkább február eleje, közepe fele már ugye jönnek az autóbemutatók. 13-án már autóbemutató lesz. Ezt én személy szerint már nagyon várom azokat. Együtt nézegettük a tavalyi évben, és idején is én így tervezem ezeket. Ha itt leszek, akkor fixen. Hát mire lennék itt? Hát ki tudja, mi történik addig. Bármi történhet. Lehet, hogy pont akkor valami halaszhatatlan dolog lesz, de hát jelenleg nem tudok olyan dolgot mondani. Március 5-én? Kicking off. Na de az mi? Az csak teszt, nem? Az csak teszt. Meg az is már valami. Az is már, ott már akkor figyelni kell nyilatkozatokat nagyon. Hanem motor túlmelegedés. Semmi. Ennyire hűvös van. Hát mi a fene? Például, hogy még jobban visszak... közben itt sokat... Jajajajajajaj, nézzük csak. Hát ebből lehet, hogy safety car lesz. Több autó ütközött. Célgyel sávfordítóban vagyunk, és a ház kiüti az Aston Martin. Hát ott sóderágyba landoltak. Porsche-t meg is büntetik. Ja, megbüntették Porsche-t. Szép. Na hát esetleg még azon lehet elgondolkodni, hogy... És Hamilton így biztos, hogy nem fog előzni, az tuti ziher. Én inkább majd a következő etapban próbálkozzunk meg ellógással. Mert... Szerintem önerőből itt meg tudjuk azt csinálni, hogy ellókjunk Hamiltontól. Egy körre kellene csak többet menni, mint Hamilton. Schatzper kb. Persze. Ja, a teszt 23 és 25-én lesz. Ja. Március 3 az már éles Bahrein. Hát gyerekek, ez már mindjárt itt van. Hát itt kettő hét múlva már jönnek a kacsábbnál kacsább hírek. Kezdik cukkolni az embereket, jönnek az ilyen szétzilálós, hadatüzenős cikkek majd, meg hírek, meg mi egymás. Hát onnantól kezdve már beindítják a Forma 1-es gépezetet lényegében, beindítják a Forma 1 lázat. Az igen. Az meg Hamilton nagyon menne, gyerekek. Az kemény. Üha.
hova sietesz te? See what pace you can do. Nyugodjál már le, mert pofán leszel verve. Nem hiszem el. Pattog itt nekem ez a süttyó. Ne pattogjon. Várja, lesz DRS-ünk? Még pont lesz DRS-ünk. Jó. Akkor ezt megúsztuk. Nagyon föl kéne jönni DRS-sel Gászira, de most mi történt? Ezt a kört nagyon rosszul kapta el, Oszi. Mit raktál, Avi? Megint próbálkozol itt a linkelgetéssel, nem igaz? Megállás nélkül szabályokat szegsz. Így kigyúrta magát Hamilton? Hát ez Photoshop, nem? Azt de ki van gyúrva. Ez igen. Az nagyon kemény. Uhú, gyerekek, nagyon készül. Az komoly? Jó néz ki, Hamilton. Nagyon, gyerekek, nézzétek meg. Ja, mindegy, nem tudjátok. Akkor majd valamikor. Nagyon, Instagramra Hamilton fölrakott egy olyan képet, hogy úgy ki van gyúrva, mint majdnem én. Hogy le a kalappan. Szia, Nován! Hát azért kihúzom magam, gyerekek, nekem is előjönnek ám a delták. Ne hülyeskedjetek. Csak én itt szerény gyerek vagyok, aztán meghunyászkodom. Hát ezek, tudjátok, így működnek. Új hír, Ferka fizetett Binottónak, hogy 24-ig ne tudjon csatlakozni rivális csapatokhoz. Az kevén. Erre van pénz a Ferrari-nak. Az kevén. Hát durva. Hova menne vajon egyébként? Rivális csapathoz tudna menni. Attól tartott a Ferrari. Hát nem rossz, hát most, hogyha Binottónak ez ennyire jó. Ja, igen, most kivételesen sajnos egyet kell értenem Avival. Nem rossz, amit írt. Igen, csak ez most lehet, hogy pont így kiragadták a sok közül a dolgokat. Ezt a megmozdulást a Ferrari-tól. Valóban ez sokszor megtörténik, hogy nagyon fontos beosztásban lévő ember egyszer csak így eltűnik egy-két évre. Binotto úgy sért semmiért, dehogy nem. Hogy ne értenem, dehogy is. Ferrari egy idióta csapat, ne vieskedjél. Teljesen idióta csapat. Hogy ne értene? Hát legalább 20 évet ott lehúzott Ferrari-nál Bakker. Kiváló mérnök. Egy kiváló mérnök. Egy nagyon jó mérnök. Egyik legjobb mérnök a Forma 1-ben. A Ferrari-val az a probléma, hogy a torony legtetején ülőkkel van a legnagyobb probléma. Csak ők nem szerepelnek, ők nincsenek sehol, hogy a szurkolók, a nézők őket tudják ostorozni. Ehelyett ugye kikapja az ostort? Binotto. Ez ilyen egyszerű. Binottónak hagynak mindent. Pilótáknak hagynak sok mindent, hogy kiüssék egymást, kilökjék, tereljék egymást, hát azért... Na. Nyilván a végrehajtókon van itt a hangsúly. Ez olyan, mint amikor csorbálásnál elkezdesz reklamálni a pénzszarosnak, hogy milyen szar ez a bolt. Mi köze van hozzá? Semmi. Ja, ő csak elvégzi a dolgát, az kész. Csak hát ugye te kinek mondd el? Kitostorozzá. Hát a pénzszarost éred, bazd meg, nem fogsz kutakodni, elmenni a panaszkönyvért, meg kéred az üzletvezetőt, hogy beszéljél vele, és a többi. De vannak, akik elmennek addig, persze.
hogy ne. De hát ez nem túl gyakori. Sietünk, nincs idő rá, és a többi. Az kész. Aki, ahova megy Binotto, hát az a csapat nagyon jól jár vele majd, persze. De hát ugye az a helyzet, azt nem felejtsük el, hogy a Ferrari azért léptette elő Binottót, mert ő ultimátumot adott nekik. Hogyha nem léptettek, nem leszek én a csapatfőnök, akkor megyek. És a Ferrari ebbe belement. Hát nem kellett volna. Hát itt valamilyen okból kifolyólag ezt az ultimátumot megmerte lépni, megmerte húzni Binotto. Hát neki biztos jövője van az autósportban, ha nem a Forma 1-ben. Ez én a Forma 1-et is simán meg merem kockáztatni, hogy itt egy vagy két éven belül ő top csapathoz, oda megy, ahova akar. Ez biztos. Mindenhol találnak neki helyet majd. Azért, hogyha te ilyet megmersz húzni egy Ferrari-nál, hogy bedobsz egy ilyen ultimátumot a főnökeidnek, hát azért az úgy paszki. Akkor te nagyon biztos vagy a dolgodban, nem? Akkor csinálnak meg ilyet az emberek. Az olyan, hogy oda mész a főnököthöz, hogy te figyelj már ide, duplázd meg a fizetésem, jó? Holnap reggel 8-ra. Jó, legyen dupla. Ne, ha nem, akkor megyek. És a főnököd meg így. És hát ezt akkor csinálod meg, amikor neked ajánlanak jobb lehetőséget. Csak lehet, hogy 5 kilométerre mondjuk többet kell gyalogolnod, de ennyi, megéri. Megéri megkockáztatni. Ennyi. Kész. Hát itt ez a fő ezek fontos dolgok szerintem itt az egyenletben, nem szabad ezeket kihagyni. Sokan, mert ugye ezt a, hogy Forma 1-en belül maradjunk. Hamilton milyen hülye? Meg Verstappen milyen hülye? Ezt meg az, így kilöki a másikat, meg úgy kilöki meg, és a többi. Vissza versa, meg vágja a kanyarokat. Hát ki hagyja neki? Nem ő maguknak, ha ők maguk szabják a szabályokat. Ők addig feszegetik a határokat, ameddig hagyják nekik. Akkor föl kell tenni a kérdés, miért hagyják nekik? Hát akkor kit is kell hibáztatni valójában? A pilótákat? Vagy a toronyban ülőket? Ugye milyen érdekes így már? És akkor, de nyilván ez így már annyira nem érdekes, mert ők nem szerepelnek a színpadon a toronyban ülők, ők csak ott elcotyizgatnak, szivarozgatnak, meg hozzák a hülyébbnél hülyébb döntéseket olykor, mikor milyen kedvük van persze, néha azért egyik kezükkel adnak, meg sunyi alattomos módon másikkal elvesznek. Hát ez így működik. Ez évek óta így működik már. És még lehet, hogy keveset mondtam. Szép lassan így leépítik, de cserébe meg ugye nyilván az egyik, hát mennek a propagandák jobbról, balról, egyik kéz, hogy mozog, másik, ahogy elvesz, hát az meg ugye. És már nem tud eldönteni, most mi van. Nehéz ezeket eldönteni. Egyszerűen csak ezeket el kell engedni a francba, nem kell itt mezeket égetni, meg gyűlölködni, meg ez mit csinál ez a hülye? Bazd meg, Oszi, jó vagy? Megszédült a gyerek itt a kacskaringóba. Hát lekeverek neki mindjárt Schallert. Nem kell ezekkel foglalkozni. Mert ha ezekkel foglalkozunk, akkor beállunk a sorba. Helyt adunk annak a propagandának, azoknak a műveleteknek, alattomos sunyi műveleteknek, amiket a színpad mögött lévő emberek kreálnak nekünk. Ez ilyen egyszerű. Ez ugyanaz, mint amikor jönnek a hülyébb cikkek, hogy ez hat, meg az hat, meg így fordult föl, úgy fordult föl, meg... Ez ilyen tipikus, a Larry kilométerről kiszúrott, hogy mekkora clickbait, baszki. Rákattintasz, és kurvára nem az lesz a cikkben, mint ami a címben van. De mégis, ugye nyilván bele vannak kényszerítve ebbe sokan, hogy azt a címet kell megadni, meg különben 28-val el lesz osztva a korábbi clickbaites cikkünknek a megtekintése száma. Hát ez szóval őrület. Hát. És az a baj, igény van rá sajnos ezekre a dolgokra. De még meg kell erőszakolni magunkat, meg különben sose lesz változás. De itt egy a fő, bármi történjen, nem kell itt mesuálni dolgokon, mert annak aztán végképp nincs értelme. Ez ilyen egyszerű. Valójában nem kell túl bonyolítani semmit se. Na, jól elkanyarodtunk Binottótól, nem? A kutya fáját.
Hát mondjuk nem igazából, csak példából jött a másik példa és a többi. Elkanyarodtunk erre-arra, mentünk mindenfele. Közben itt a triumvirátus nagyon megy. Gasly, Piastri, Hamiltonnal, kicsúgy, pörögnek rendesen a fiúk. Az is mondom ezeket a dolgokat, mert hát katasztrofális, hogy... Én megértek mindenki tényleg, mert nehéz eldönteni, hogy mi az igazság, meg mi nem igazság. Mi igaz és mi nem. Borzasztó nehéz. Szóval én maximális megértése türelemmel vagyok. Valójában. Bármi is történjen igazából, bármilyen reakció is jöjjön felszínre bennem. Igen, Schusternek maradnia kellett volna kaptafánál, így van. Tehát Binottónak, mérnöknek kellett volna maradni. De hát most őt is meg lehet érteni valójában, nem? Ha tényleg ezek így voltak, hogy ő bedobta az ultimátumot, vagy főnök lesz, vagy távozik, hát most... Ferrari így döntött, számolhattak a következményekkel, az kész. Nem tudom. A helyzet az viszont, ne felejtsük el, hogy évek óta óriási problémák vannak, folyamatosan visszatérő problémák vannak a Ferrari-nál. Mi van akkor, hogyha a színfalak mögött lévő hülye gyerekek megkötik a csapatfőnöknek a kezét? Amiről nem egy plegykát lehetett már hallani. Hát nyilván ezeket mind fenntartásokkal javallott kezelni. Unta magát, gondolta megpróbálja. Hát igen, így van. Így van. Egy kicsikét lehet belepörgetünk ebbe a versenyt, mindjárt megnézem itt az etapokat, csak annyira sztoriban voltam, hogy mondom itt nem fogom vissza magam. Gyönyörűen, szép, stabilan. De röhögve. Verstappen közben 13. helyen rá, nagyon kell figyelni majd. 40.1-es kör. Isten. És előtte óriási vonat. Óriási vonat. Tehát azt a vonatot, hát ezt nagyon megszívta. Na, ezzel csak azt akarom mondani. Hoppá. Hamilton Bax. Hát, ez kemény lesz. Jó, hát először Gaslyt fogjuk behozni. Azt hiszem. Igen. Hoppá. És akkor most úgy kellene menni Piastrival, kérem szépen, hogy őt le kellene követni. Okay. Most itt fő van tekerve Gaslynál minden, hogy Hamilton elé jöjjünk vissza biztosan. Például a különbséget most nagyon kell monitorozni. Need to push. Okay. Nos, kedvéért, a DRS óra nekünk nagyon kell most. Bármi áron mennék-e Gaslyval, a DRS az kell. Úgy tűnik, hogy meg is van, ugye? Ha meg lesz, jó. Azzal azért, hogy ott nyerhetünk. Bazd meg. Mennyit eldurrantott itt Gasly, és azt, ahogy ellóg.
Úristen! Jézus! Csak akkor innentől kezdve mehet oszító is a hullos RS használat. És akkor ő pedig a következő körbe jön. A Double-Stack-nek itt már nincs értelme. Ez egy óriási gyomros lenne. Audi. Audi Williams helyére nem jöhet, hát ők az Alfa Romeo-t vásárolták meg. Vagyis a Saubert, na. Sauber Alfa Romeo. Yeah, in the box. Jaj. Message understood. And just remind you to use the pit limiter in the pit lane. Gyerünk, oszikám. Nagyot kell ám menned, apukám. Tudsz-e róla? Na és akkor figyeljük a Gászit, hogy hova fog visszajönni. Nem írtam, milyen gumikat kapott? Kezdjük ott. Közepes. Hát ennek annyira nem örülök, de... bíztam benne, hogy... kap egy kemény gumit, és akkor ez lesz az az etap, ahol gumiból is el tudunk lógni, és na nézzük! Hamilton... Jujjujjujjujjujjujj, szoros. Nagyon szoros. Oké. Erre is vigyük tovább. 1,8-as előny, óriási. Okay. Az meg is van. Normál tempóval ez sima liba. És hát akkor most bizony Piastriért kell nagyon imádkozni. 26-3-as első szektor. Mi? Az meg, milyen első szektora volt? Gyereke. Oszi nagyon megy. Ez létezik. Igen, középső szektor az már nem túl acélos sajnos, hát itt már azért érződik. Hát jó van, most mit csinálja a nyúl? Az izgalom faktor egyébként attól nőhetne szerintem a Forma 1, hogyha mérnökök nem pofázzának annyit a versenyzőknek. Hogy most előzhetsz, most nyomd ezt, most nyomhatod ezt, ezt ne csináld, azt csináld, és így és úgy. Már lassan ott tart... És safety car! Oszi az első! Gyönyörű! Óriási gyerekek! Oszi! Norris összetörte, meg is érzük, hogy mit csinál. Watch this. We're looking at Lando Norris. Azt a büdös. Hát ez mi? Elment a fék. Atya világ! Ez defekt! Hát lehet, hogy defekt végül is. Nem értek hozzá. Amúgy meg ez nem mák tudás, gyerekek. Ez bele volt kalkulálva. Ez ilyen egyszerű. Már lassan ott tartunk, hogy szinte távirányítással irányítják belülről a versenyautókat. A pilóta végrehajtja, és itt már az jelenti a különbséget, hogy ki tudja pontosabban végrehajtani az utasításokat, amiket belülről kap. Hát ezen kellene változtatni. Hogy a pilóta jobban meg tudja valósítani önmagát. Hogy jobban, hogy egyediségeket lássál, egyedi dolgokat. Mert jelenleg az meg a meta egyenletek működnek a Forma 1-ben. Vannak meta egyenletek, és akkor van 1-2-3, viszont látás. Én nem lehet elengedni a gyeplőt. Lauda is, már mikor mondta, hogy a pilóták nem tudják megvalósítani önmagukat, baszki. Se a mérnökök. Nem kell itt annyira szórakozni. Egyébként nyilván ez se rossz megoldás, hogy jön egy új csapat. De most mi változtat? Ugyanúgy túlmelegszik majd a motor, a fék, meg minden lófügy, meg spórolni kell az erőforrásokkal. És nyilván ez nem túl derülátó hozzáállás, vagy vélemény. Hát ez van! Tehát most ezzel mit csináljuk? Tehát most...
Nem, nyilván nem kell eret vágni, mert így van. Ezek a tények igazából. Tehát most a tényekkel mi a szart lehet kezdeni, nem? Hát semmi. Valójában. Jó, kicsit benehúzunk. Safety car in this lap. Safety car will be in this lap. Copy. Na nézzük. Okay, to push. Ó, bevágolt a hang közbe. De faszra. Jó, hát ez elég sima. Emilton nagyon beragadt újraindításnál. Röhelyesen. Gyönyörű. Hát akkor most olyan opciók léteznek, kérem, hogy meglógunk. Üdös nagy erres használattal. Push. Így. Meg így. Menjünk. Elengedjük őket aztán. Majd látjuk, mi lesz ebből. Szana szét lesz verve így egyébként Hamilton szerintem. Egyre kevesebb szabad edzésük van. Semmit nem számít az, hogy egyre kevesebb szabad edzésük van. Semmit. Tudnak előre minden, mint a pontosan. Az autó ismerete múlik ez lényegében. Tehát egy bizonyos szint után már marhára mindegy, hogy mennyi szabad edzésük van. Mindent ugyanúgy, mindent ki lehet matekozni már a Forma 1-be szinte. Mi tud történni egy sprintfutamon? Mi? Semmi. Mi indokolja, hogy legyen sprintfutam? Mi indokolja, hogy legyen egyen kevesebb szabad edzést? Semmi. Semmi extrát nem tudod hozzátenni. Max annyi, hogy három nap van Forma 1. Egy verseny hétvégén, és nem kettő, szombat, vasárnap. Hát még egy picikét azért nyomjuk. DRS az jó, nincs a DRS-se semmiféle probléma szerintem. Se az RS rendszerrel. És szerintem... mondjuk még mehet ez a push. Menjen csak, 1,5-re van Hamilton, még egy picit azért menjen. A 12-es szalon tudom fölidézni ismét. Ott volt Kersz. DRS. És olyan versenyek voltak, hogy rendációs. Hát még van tartalék üzemanyag, addig szerintem nyomjuk. Viszont Hamilton jól tartja magát. Komolyan mondom, ez nekem meglepő. Nagyon jól tartja magát a fickó. Minden jó be van állítva. Baszki. Jó megy. És innentől kezdve ugye nyilván a pilótáink azok most egymásnak feszülhettek. Megy is az oda-vissza előzgetés. Azért túl sok tartalékunk most már nincs, kicsit visszaveszünk. Így. Akkor most kell nagyon figyelni arra, hogy Hamiltonhoz képest mi mit vegyünk. Bazd meg! Hát mi az anyátok úristenét csináltatok, bazd meg! Ez mi? Hát hogyan? A két marha idióta baromarc!
Piászik a büntetést! Pofám szakad le. És felfüggesztés megsérült Gászinál. Gászinál meg első szárny. Hát de most, tehát mi? Hát... Ez hogy? És időbüntetés kap. 5 másodperc. Hát ez nem vészes. Mondjuk most itt van Hamilton. 34%-os gumikon van, Oszi! It's chaos on the track. Hát ő... jó. Oké, rendben. Na. Akkor ez így most érdekes verseny lesz. Még hogy végigvittük a játékot, ugye? Hát most... Most így innentől kezdve mi legyen? 2 kiállás még pluszba vagy, vagy mi? Most komolyan? Tehát, hogy bevállaljunk egy lágyas stratégiát, vagy? Úrrég. Megint a csapat tette érdekes. Igen, igen. Hát ez figyelj, tudom én. Ismerem, mint a rossz pénzt. Ja, ennyi, ez lesz akkor. Nem lehet elmenni a végig. Vagy? Várják? Lehet, hogy jobban megérni? Ugye megnézzük. Hogy... Hogy... Áh! Nem. Megéri a lágy. 16 másodperc, ha jobban jövünk ki. Úgyhogy megéri ki. Nem féleképpen. Úgyhogy kijövünk Gászival. Nem szórakozunk. Kemény gumi. Első száncsere, aztán mehet is. Na most arra vagyok én kíváncsi, hogy mivel csak a bal hátsó szívta meg nagyon durván Piászinál, mi van akkor, hogyha mi Hamiltonnal el tudunk menni még egy darabig? Na erre gondoltam, kérem. Hamilton meg most is hétakocsikázik mögöttünk, de fasza. Na erre gondoltam. Let's see what pace you can do. Copy. Megint baleset van. Nem lesz ebből safety car sajnos. Sounds like there's been contact. Hamilton nem akarná elmenni most már mellettünk, de komolyan. Sokkal egyszerűbb lenne. De bazd meg. Ennek nincs értelme ám, figyelj ide. Amúgy egyébként működhet ez a stratégia, amit itt felvázoltam az imént. Ha most előző körhöz kép, ja, 44 perc. Hát akkor kár ehhez viszont. Mondjuk Hamiltonon, hát talán valami, nem, ő is ugye, belassítottuk őt lényegében. Na mindegy. Itt most azért belassultunk rendesen. Az RS töltés miatt. Hát lehet, hogy lesz még itt egy kis kalamajka ebből, egy olyan kalamajka, amiből jól jövünk ki. Odáva határos módon. Szia TMC! To lose too much time. Jó. Amerikai foci is veszéllyel jár. Meg van állapítva, hogy agysérülés, súlyos agysérülést szenvednek ott a... Recharge off. A játékosok. Hát erről van egy film. Will Smith-es törés a neve. Igaz történet, kurva jó. Érdemes megnézni.
Mert az ütések miatt akkor az agy úgy elmozog a helyéről lényegében, hogy idős korukra, hát azért úgy megrövidül az életük, finoman szólva. Olyan nagy sérülés keletkezik. Most már én is mindent értek nálad, így, hogy tudom, hogy 5 évig amerikai focisztán. Minden sport, a box, ugyanaz. Ott mi van? Szétverik ott is egymást. Ketrec harc, ott nincs veszély, bazd meg. Ha vegyenek föl, akkor nem is tudom, micsodát. Tehát akkor Forma 1-ben ne legyen tankolás, mert veszélyes. Úristen. Megyünk, ameddig lehet egyébként, itt az a terv. Nyújtjuk az etapot, és próbálunk Hamilton által egy egész jó tempót menni, és akkor így akár az is lehet, hogy Gászit elveri majd Piastri. Tehát ez az a verseny, jelenállás szerint, ami lehetővé teheti azt, hogy Piastri visszakapaszkodjon Gászira. Hoppá! Sose volt a tankolásról probléma. Most az, hogy egyszer csak magával húzta a versenyző, én ennél durvábbra nem emlékszem legalábbis. Szingapurban volt, ahogy talán Massa magával húzta a töltő zsinort, vagy mi a fenét, és akkor fröcskölt ott mindenfelé a benzin. Mindenki tűzálló overában van, mindene is. Semmi baj nem történt, Räikkönen meg belobbant. Mi baja lett? Semmi. Hát akkor... Mit kell ezen a jaj veszékelni, nem? Hát amikor szétverik egymást a boxolók, ömlik a vér. Az is csúnya dolog, meg rémisztő. Valójában nem. Nem az? Vagy amikor az amerikai focisták egymásnak rohannak, az meg 30-al. Úgy futtak, vagy 25-tel, 30, körülbelül 25-tel egymásnak nyomulnak. Hát az, és megállás nélkül az ki éveken keresztül, még edzésen is. Hát az. Akkor jaj, a tankolás milyen veszélyes. Nem mondom, a Glória az egy nagyszerű megoldás volt, természetesen. Nagyszerű. Már nem egy életet mentett. Ez bebizonyította az idő. Egyébként. Jossz Verstappen tényleg durva volt? Na, azt nem láttam, Dániel. Nem láttam, bakker. Igyekszem bepótolni. Hát ő is ugyanúgy mak egészséges. Én úgy lát. És még megelőz? De hogy megelőz? Baszki. Jaj, gyerekek. Hagyd el. Hagyd békén. Recharge off. Copy. The overtake button. Yeah. Hát ez a nagy szerencsénk, hogy jó, de mondjuk nyilván, tehát 0%-ig el tudjuk vinni mondjuk a bal hátsót elvileg. Az még belefér. Legjobb tudomásom szerint. Hát bevágolt a hang, Robi. Néha előfordul. Amikor a box utcában vagy, akkor úgy van, hogy így beragad az a... Beravad a box utcás motorhang. Sajnos. Jaj, közben... Ja jó, mindegy, Gászlival nem kell foglalkozni. Ő most 5 másodperces hátrányban van Magnussenhez képest. 2,2-et hozott az előtte lévő Magnussenen. Ő nagyon kell figyelni. Kívülről meg minden jó. Uha. Én közel vagyunk. Mondjuk ez még úgy belefér. Ennyi. És cserébe tök jó köröket megyünk. Tehát 1,2-t kapunk Gászitól. És cserébe... Egy kiállásra kevesebb lesz Piastrinak. És majd a következő etapon meg megpróbáljuk szanaszét püfölni Hamiltont. Hoppá, közben balhé.
nagyon nagy balhé van, mert leszakadtunk Hamiltonról csúnyán. De vigyázzik el nagyon. Szemüveget, rúg ki a gázt padlóig, rúg ki a kurva anyát, ha jöjjön a lemez. A kompresszorod úgyis jobban szív, mint bármely csajod. Sziasztok, képzeld Bala, tegnap nézegettem FIFA-ban az ingyen igazolható játékosokat. Megtaláltam Messi Regent és egy 18 éves 93-as játékost, aki 190 milliót ér. Az szép ZT-n. Az nem gyenge. Szervusz. Hát ez teli találat. Meg. Ötös lottó. Főnyeremény jackpottal. Gratulálok. Az nagyon szép. Köszönöm szépen neked a negyedik hónapot. Azért nem hagyom ott Hamilton, mert nem tudjuk ott hagyni. Képtelenség vele harcolni. Most szépen megyünk vele, ameddig lehet. Egy egész kellemes tempó tudunk vele menni. És kész. Ennyi. Fia Matesz. Kazsinál bekapcsolni a Clean Air-t. Ja, tényleg őt nem is figyelem, baszki. Hát majd egy kicsikét jobban figyelünk rá, aztán meglátjuk, hogy mi a tényállás. Ez az. Távolság. Egy másodpercen belül bőven. Jó, és hát az a szerencsé, hogy az első szektor meg a miénk. Na nézzük, hogy áll a bal hátsó, 11%. Akkor még van benne. Egy kettő kör még van. Ó, bőven jó. Bőven jó, gyerekek. Nagyon, nagyon frappás. Szerintem kör végig jönni fog Hamilton. Gasly eközben. 2 másodperce Alonso-tól. Nagyon szép. Fú, gyerekek! És 5 másodperces előnyt kell kiautózni majd Piastri-ban. 5 másodperc. Az soknak tűnik. De nem az. Nem az. Tényleg nem az. Ha! Úristen, Darrell. Te jó ég. Hát az szégyen. Na, majd beszélünk erről később úgyis. Hát nem tudom, nekem ez... Kicsit pénzkidobásnak érzem. Röviden, tömören. Jajajajajajaj. Kicsit lépünk oda? Ja, boxba leüli az 5 szeket? Ja. Mondjuk az lehet. Komolyan, Matesz. Örülök neki. Ideje volt már. Próbáltam kitenni magamért. Ismét. Jajajaj, közben Gasly. Ő távolon belül. Aha. Nem. Ja. Hogy itt ekkora tempó fölé. És végig légüres térbe tud menni, Gasly. Hát ez így csalás, nem? Jézusom, most ez komoly? Az ki. Looks like a good move for Williams. Na. Hát ez így tovább. Jó van. Just be careful with this tire. Yeah. Nem merek beleemelni most itt ebbe az egy... Nem spórolunk. Nem szabad. Egyébként túl teljesítjük a etapot, nem? Most fog bejönni Hamilton. 1000%. 1000%, hogy most fog bejönni. Na, miben fogadunk?
Ja, még egy kör pont van a gumiba. Oszi! Egy büdös nagy vadállat vagy! Nagyon szép! Na gyerünk, tempozzuk meg, baszki. Verjünk egyet neki oda. Ehet minden föld, az kész. Úgyis bejön. Ezt a különbséget Gazi le tudja dolgozni? Hát remélem, hogy nem. Ő még egyszer kijön? És remélem, hogy nem tudja. És hát akkor kemény gumi. Óriási. Jön az alávágós vonat! Gyerünk, Oszi! Pumpa! 3%-on van a ködepes. Hú, bazd meg, az nagyon... Így gyerekek, hát ebből lehet, hogy defekt lesz, így baszki. Uha! E a kurva életben nagyon kopik a gumi! 0%-ra defekt van! Ez fix, hogy defekt, bazd meg. Ocon has also pitted. Istálóját bele! Hát bazd meg, úgy leolvadt a gumi, gyerekek, nem tehetek róla! Ez fixen defekt. Bazd meg! Káááá! Kurva életbe! Nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. Most már akkor nyomjad neki, mondjuk! Okay, maximum pace now, maximum pace. Három gumival is be tudsz jönni, bazd meg, ne szórakozzál itt velem! Úristen. Egy kurva körön ment el, bazd meg, a bajnoksága! Ezen a körön, az meg, ki kell vonózni előzőbe. Mert ez a tetve sószíni pálya szétzabálja az abroncsokat. Copy. Remember the pit lane speed limiter. Itt van Hamilton mögött, bazd meg, ez a ruha, Gyuri. Úristen. Á, gyerekek. Gyerekek. Előzd már meg, te szerencsétlen. Yellow's ahead, yellow flags. Most magam alatt vagyok, gyereke. Bejöttem az életről. You can use overtake there if you need it. Yeah, copy. Hát itt nem lehet előzni, paszki. Ó, de messze vagyunk. Jújjúj. Jó van. És itt meg most elveszed? Te nem rakás szerencsétlenség vagy. Toljuk le a pályáról ezt a nyámnyíl a hülye gyereket. Nézd meg. De ez a hülye gyerek, Joe, meddig akar még kint lenni itt előttünk? Fél évig? Bazd meg. Hát én nagyon kikészültem most.
Hát szerintem most leszoljunk egymáshoz, én azt javaslom. Bazd meg, előz! Előz! Te idióta! Na! Hát nem nyomja, bazd meg! Ekkora töketlen marhát, gyerekek, én még nem is láttam szerintem. Piászi ennél jobb csapatot érdemel. Jaj, jó van, jó van. Jó van. Ha végre már, idióta. Erünk, toljad neki, toljad, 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 bazd meg. Föl kell menni Hamiltonra. Hülye gyerek. Recharge on. Copy. And there's an overtake from Williams. Ekkor az ígyszer volt, bazd meg, az élet mekkor az ígyszer dobott elém, és én nem tudtam élni vele. Hát nem bírom földolgozni, gyereke, komolyan mondom. Recharge off, recharge off. Óriási ígyszer volt ez. Vissza nem térő lehetőség. Ezt még élek, magammal fogom vinni. Ez biztos. And save fuel from now, please save fuel from now. Előz. DRS, bam! Előz! Vadulj meg! Nyomja az RS-ét ez a hülye gyerek, Bottas. Hát ilyen nincsen. Tedd be, bazd meg! Jobb gumikon van, öregem, és nem rakja be mellé, látja mindenki mekkora idióta. Most akkor mit tudok én ezzel kezdeni? Semmit. Meg erre spórolás. And recharge on, recharge on. Oké. Okay. Hú, oszi, bazd meg. Hú, te. Hogy mi mekkora gyomros kaptunk. Ki kell kerülni, csak ennyi. De Bottas hogy védekezik így? Nézd meg! Semmi nem használ Bottas ellen. Bottas egy vadállat, baszki. Kitalálta ezt most így gyorsan. Úristen. És az a durva, hogy Piászi előtt akik vannak, senki nem fog már kijönni. Senki. Senki. Ezt nem bírom. Most gyerünk, bazd meg. Gyerünk. Gyerünk, gyerünk. Úgy van. Na most dumáljál nekem, te sutyó! Hülye gyerek! Well done. Kurva nénikét. Jóta Bottas. Bazd meg, az egész versenyünk már majdnem itt elment mögötte. Ez itt kitalálta, hogy neki végtelen RS-e van. De jó neki! Hú. Ki a Krisz? Az utolsó remény egy safety car. Hát, hát nem, nekünk már mindegy. Ez a bajnokság, ez szétverek valamit. Hú. Annyira egyszer rutinból csináltam a dolgokat, és ez alatt azt értem, hogy kapásból a... Megláttam, 5% van a gumiból, mondom, ez simán megvan. Igen, ám csak bazd meg, itt minden harmadik kanyarban kopik 1%-ot. Mert Amerikában vagyunk. Gumigyékos aszfalt. Sehol nincs ilyen, tehát fele ennyire nem kopik, baszki. Második legjobban gumizabáló pályán.
Nem tudtam volna alávágni, így se, úgy se. De Norbert, defektet kaptunk. Tudod, hogy mennyi, hány másodpercet buktunk? Ki fogom neked számolni, hogy értsd. Miért van ez az óriási pánik? Hogy nem csak az eszemet játszom. Hát akkor nem tudom megmondani. Tizenöt másodpercet. Hát itt 47-es volt az utolsó szektor, amikor pedig bejöttünk a legelső etapnál, ahol nem volt defektünk, ott 32. Tehát 15 másodpercet buktunk. 15. Minimum 15 másodperc. Plusz ugye ott volt az 5-szekes büntetés, ami érthetetlen, hogy mire kaptuk. Tehát most el tudjátok képzelni azt a balesetet? Piászi megy elől, Gászi hátul. Letörik Gászinak az első szárnya, szinte teljesen. Oszinak meg a felfüggesztése sérül meg, és Piászi kapja a büntetést. Kanyargós részen történt az első szektorban. Mi történt ott? Ráhúzta? Valószínű, akkor persze, gyanítom, ez lesz a magyarázat. Ezt se kell írni, tudom nagyon jól. Ráhúzta. Tudom, nagyon jó, persze. Olyan, mint hogyha kétszer ment volna ki a boxba. Lényegében. Piászti. Így van, Borrello. Ja, ez jó, jó, Salvador. Ez jó. Ja, igen, alávágás, persze, az hülyeséget beszéltem ott, az alávágás, igen, az hülyeség volt. Igen, mert nem kalkuláltam abban vele az 5 másodpercet, persze. De a fő problémám itt az, hogy itt nem az alávágáson van a hangsúly. Hát, bazd meg. Ez mi? Na azért. Okay, mate, nice. Nehogy már. Innen találja nekem itt Hamilton. Visszaelőz bennünket. Yeah. Azért. Kezdünk spórolni itt az RS-sel, Gászi van. Copy. És a terv az, hogy egy fullos RS-sel majd, hogyha sikerül fullosan feltölteni, akkor kikerüljük. Ja, hogy Hamilton van előttünk? Most nézem. Baszki. Hát én eltévesztettem. Gyerekek, akkor kicsit észhez kell térnem. Hát akkor Recharge első hely itt már ki van zárva. Yeah. Az biztos. Én úgy gondolom, hogy itt már nem lehet első helyen befejezni a versenyt. Hamilton ezen a versenyen úgy megy, hogy így még nem ment idén, az biztos. Egyébként az a durva, hogy Piászia húzzuk magunk mögött Bottast, Leclerc-re alig bírunk rámenni. Már mondjuk ő most meg fog torpanni, elég durván. Mert hogy utolérte Ricardot, Albont, ugyan. Na, ez az, megvan a Hamiltonos DRS. Oké. Okay. Picikét most szusszalhatunk talán Gászival.
Hát én nem tudom, hogy légüres térben milyen köröket tudna menni Gasly. Milyen köröket tudna menni vajon. Hát olyan köröket menne, mint Hamiltonnak. Most akkor az a kérdés, hogy hogyan lehet itt hasznosan tölteni az időt Hamilton mögött. Annak nem sok értelmét látom, hogy meglógunk Gasly-val. Semmi értelme konkrétan, de tényleg, semmi. Első körben szerintem spóroljunk, töltsük föl teljesen az energiatárolót. Aztán pedig halmozzunk föl nagyon-nagyon sok üzemanyagot, hogy a lágyas etapra jusson. És akkor talán így hasznosan töltjük a Hamilton mögötti időt. Mert tényleg nincs értelme. Tehát 37 közepét jön, meg 38 elejét jöttünk, friss, kemény gumikkal. Hát, pff, nyilván könnyebb lett azóta az autó, de hát az teljesen elhanyagolható adat ebben az esetben. 1,1 közben a különbség, na talán a DRS zónára meg is jövünk. Gasly van. Itt is majd egy picit spórolunk. Hát azért na, nem mindegy, hogy hány ponttal fejezzük be a versenyt, Oszi van. Aranka! Hozzá még ebbe egy kis vodkát, bazd meg! Kiba picsába. Itt van. Töltsed. Még. Hát ne sajnálod tőlem, bazd meg. Kösz. Uha. Jaj, gyerekek, a jó büdös kurványát. Na bocsánat. Nem is meg lett a DRS, nézz oda. Korai óta pánik. Egyez. Egyébként tele van az energiatároló, úgyhogy nem kell már innentől kezdve. Jaj, veszékelnünk. Hát ilyen fölle kapcsolgatós lesz innentől kezdve. A módi. Kasszinál. Egyéni bajnokság az jelen állás szerint Gasly bajnok? Nem bajnok, mert 75 pontot még lehet szerezni, 78-at. Még nem bajnok. De következő nagyon az lehet. A következő nagydét is letoljuk, ami Mexikóban lesz. 89-ben használtál frémét? Ja, nekem is. Én nagyon régen volt, olyan 2000-es évek elején. Frémér fiókokra, akkor nézzetek rá, Gergő. Köszi a tippet. Akinek van. Gergő, köszi. Hát szerintem akik az internetezés elején voltak, azoknak abból az időből megmaradt az e-mailjük, aztán vitték tovább. Szerintem ilyesmi van. Anyukámnak például hotmail-es van. Hát az a hotmail az akkor volt a sláger, mikor ott volt az MSN-ezés. Messenger. A mai fiatalok azt se tudják, az mi volt. Hú, pedig az micsoda alkalmazás volt, mi? Uraim, rezgettük egymást, mint a kurva élet. Írjál már! Azt rezgettük neki a képernyőjét. Hú, de jó volt az. Csak egyből ugye oda villantott. Jó. Voltak ám trükközések, bizony. Webkamozások, hú! Hát amikor egy csajjal odáig jutottunk, akkor ott már bent voltál teljesen. Bizony. Há, bizony, új, csibész vagy. Micsoda emlékeket idézel fel? Bizony. Amik én is jó dologhoz kötöm, na mindegy. Hát igen. Meg ilyen kis üzenetek, meg hogyan írtad a neved, meg új, milyen színű, meg ilyen milyen hangulatjeleket használtál, meg gondolatok, idézetek. Szenzációs, milyen témák, ó, nagyon jó, jaj, micsoda dolog volt ez. Hát a mai Messenger, csak a mai Messenger az meg már ugye csak telefonos, azt hiszem, vagy mit tudom én, hogy van ez már. Ez meg egy külön programból számítógépre, úgy kell elképzelni, valaki nem ismerné. Ami tényleg csak és kizárólag kommunikáció. Skype-ot képzeljétek el, az biztos mindenki ismeri. Skype, na ennyi. De mondjuk a Skype az régebben is, amikor volt a Messenger, Skype akkor is volt. És akkor
is azért egy komolyabb szintet képvisel, vagy nem komoly, hát az MSN ez egy fiatalos kütyű volt, a Skype meg a nyuggereknek volt mindig is, most is nagyjából. De vannak itt azért régi motorosok, itt lehet jobban tudnának erről nyilatkozni. Citromél volt nekem is először. Igen, igen. Szia Zsó, szia Máté. Gászi nem fog kiesni? Nem, nem, nem. Hát vele még azért tudunk menni egy vagy egy kört, ja. Minden tuti egyébként kurva jó köröket megy elő Gászi. Hamiltonnal. Tényleg, tehát 38-0. 38-0 közelébe tudjátok ki van? Senki. Senki. Tehát körönként a mögöttünk lévő lévőn hozunk. Hát először körben 9 tizedet hoztunk. Azért az elég durva. Piászi közben Bottasszal. Kicsit túltoltuk a spórolást, úgy látom. Hát ez nagyon jó. Hát gratulálok. Hát ez csoda szép. Looks like that was a position gained for Alfa Romeo. Seems to have been a lockup. Verstappen közben hibázott egy nagyot. Hát, úgy látom, hogy ebből megint nem lesz előzés. Fasza. Az nagyon fasza. Ú, gyereke. And save fuel from now, please save fuel from now. Copy. Come on, kör végén be is hozzuk. Hát azért van még ebben a kemény gumiban, nem? Nézd oda, oda léptünk neki, aztán megy el, mint a rakéta. Még egy kis üzemanyag spórolás is belefér talán. Elég intenzív verseny lett itt azért a végére. Azt a kurva. Az mi? Russell. Hát te hogy az anyádba kerültél ide? Hát menj már innen! Öcsém, a friss gumikon hogy megérkezett a fickó? Tász mellett, hűsőiben, gyönyörű, júj te szép, júj de júj de júj. Úristen, júj. Ez szép volt. That was good. Ez nagyon szép volt. Ez gyönyörű. Hibátlan, azt is mondhatnám akár. Azért nem akarok ilyen nagy szavakat használni. És akkor box. Na gyerünk. Hát most így kapunk egy... sokat. A Vettel mögé jöttünk. Ha nem baj az. Bosson őket itt leverjük szerintem. Ennyi. Óriási tapadás fölény van. Óriási. Simán, mint kés a vajon baszki. Jújjuk, kettőt egyszerre! Akkor megőrülök. Gyerünk, gyerünk, tovább, tovább, tovább. Okon is meg lesz. Nyomjad. Menj már! És vissza fog jönni Sainz! Nem szabad hagyni. Gyönyörű! De rövidet fékeztünk, Gasly-val, gyönyörű! Meg is van! Nice job. Nagyon szép. És hát most egy 18 másodpercet kellene ledolgozni Hamiltonnal szembe. Nem vészes.
ráfordulunk a célegyenesre. Nyílik a hátsó szárny. Gyönyörű! És szevasz! Tavasz! Úgy bizony. És akkor ez ennyi volt. Doing a good job so far. Legközelebb akkor fogjuk nyomni nagyon, mikor utolértük Perezt. Na most Oszival mit is kellene csinálni? Hát ez a bajnokság nagyon rosszul néz ki. Hát ez innen odával lehet csak is kizárólag visszahozni már. Már ha jobban belegondolunk, tehát most Piászival meg lett volna talán az első, de a második egy fixen meg lett volna, hogyha nincs ez az óriási kalamajka, szerintem. Én úgy gondolom. Hú, de rossz a kigyorsítás. Ez mi volt? Na talán. Talán bebújjunk. Bújjunk be! Bújjunk be! Ááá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 
Baszki. Ennyi mindenhol, úgy van. Ügyes vagy. Közben Gászival nagyon jövünk. Jujjujjujjujjujj. És jó lenne lendületből állva hagyni Perezt. Hú, ez komoly kör lesz így. Meg a következő is, az lehet. Overtake available if needed. Az nagyon komoly! Baszki. Közben semmi nem történt sajnos. Yeah, it was a good job. Nézzük a kört. 2,2 tizedet hoztunk Hamiltonon az előző körben. Hát... Elkaphatjuk még esetleg Hamiltont? Erre gondoltatok mi? Tudom én. Nem. Ki van zárva? Én nem tudom elképzelni ezt legalábbis. Charge off. Copy. Befejtettem kikapcsolni ezt a... trükköt. Csalást. Ami a felnőtteknek a Camel cigi, az a gyerekeknek a teveklub. Ja, így van. Így van. Teveklub. Úristen, de rég volt. A legjobb teve ott a... Ki volt az? Bill Clinton, ugye? Róla volt elnevezve legalábbis. Fú. Azzal mennyi pénzt kaszálhattak. Azt a kurva, aki azt kitalálta. Gyerekek, körönként 2 másodpercet hozunk ám. Hát ha ezt így folytatjuk, akkor pont a verseny végére utolérjük majd Hamiltont. Komolyan. Mit szóltok? Az nagyon beteg, nem? Hoppá, hoppá. Ja, így van, Csebi. Gyalogló chat, erről nem hallottam én, Borailló. Ez volt nekem körülbelül az evolúció. Nem, írts, azt ismerem. ICQ, azt nem, gyalogló chat, azt sem. Na, hát azért... Nem semmi. Ebnevelde. Hú, ilyen neveldék voltak, azt tudom. Ez nekem a teveklub maradt meg igazán. Igen. Hova?
Á, most már csak 1,8-at hozunk. Így a fáját. Ó, az a lekörözés. Túl oda! Hogy pont jól jön ki. Hát... Nem. Baszki. Tudod mit? Nyomjad neki. Hát 9 másodpercen belül vagyunk ám emberek. Az nagyon komoly. Tamagocsi! Hú, tényleg! Az is de nagy volt. Ikaria! Igen, igen, igen. Ikaria meg a Travian. Ezt még informatika órán is toltuk. Inkább az egyszerűbb lenne megmondani, hogy mikor nem toltuk. Itt az, hogy mikor toltuk. Big lift. Jó üzemanyag, rendben. Akkor most megint spóroljunk egy kis erest. Hátha tudunk még előzni! Jászival. Megint majdnem 2 másodperc. Hát gyerekek, lehet, hogy a végére megjövünk. Nézd oda. Ugye? Hamilton hogy áll gumival? 48%-on van. Hát neki nem kell aggódnia sajnos. Baszki, de szoros lesz ez így. De nagy. Rasi az első a tabellán sajnos, igen. Joe is nagyot ment. Igen. Ja nem Joe, pú! Jézusom! Jól elolvastam, pó, igen, valóban igen, az a kis telefonos cucc, ugye? Azt még anyukám is tolta, te jó ég, ami nagyon nagy szó, hát ő nem nagyon szokott így játszadozni. Aszta, jaj, megvan. So, there are 4 laps to go. Mexikóban lesz a következő verseny. Utolsó 2 körre próbálnám megerőszakolni előttünk lévő versenyzőket, hogy legalább egy tetves pontot szerezzünk már. Nincs igazam? Azt a telemet. Okay. Gyerünk, Oszi, gyerünk. Recharge off. Bazd meg! Előző körben 2,7-et hozott Gasly! Woohoo! Hát a végére lehet, hogy megjövünk! Akkor még én is megtapsolom! Mondjuk azt tegyük hozzá nagyon gyorsan, hogy az RS-t úgy nyomja most Gasly, mint az állat. És egy picit meg kell állítani, mert ez már nagyon-nagyon durva. Hú, gyerekek. Utolsó körbe óriási csata lesz így. Azt a kurva. Az mekkora matek lenne. Ebbe a körbe 2,6. Ismét 2,5. Milyen messze van? Egész 5. Isten, nagyot mész, Gazi. Gyönyörű, úristen. Azt a büdös! Hú! Nagyon nagy vagy. Júj, mit kapott a cikszakba? De próbál még az ér ellenállni, Lökler. Hát nincs egyszerű dolga. Hát mi nekünk? De megvan. Nagyon szép. Gyönyörű. És most akkor
Azt a kurva! Én megpofozom. Bazd meg! Mi van, VSC? Safety car, kurva életbe! Mondjuk ez lehet, hogy nem is olyan nagy baj. Várjál, várjál, gondolkodj. Nem jövünk, nem merek kijönni, mert attól félek, hogy bejön a safety car, és egyből ki fog majd jönni. Ó, vissza is vonultatjuk akkor. Vonulj vissza. Meg be lehetne hozni egyébként. Viszont hol vagyunk? Tehát, hogy a 54. 55. kört végig toljuk, utolsó körbe fogunk tudni majd csak támadni. Vagy lehet, hogy biztonsági autó mögött fogunk beérni? Az a helyzet, hogy ilyen erőforrással nem tudom, hogy meg lehetne előzni Hamilton DRS nélkül. Melyik a legkevésbé kockázatos? Ha kijövünk, abban ott van a netz faktor, hogy ha az utolsó, tehát nem biztos, hogy visszajövünk. Jártunk már így valamelyik pályán. Mondjuk itt Hamiltont egyből begyűjteni a safety car. Azzal nem is számolok, hogy utolsó körben lehet, hogy is jön a safety car majd. Hát szerintem abban van a legnagyobb, legkevesebb rizikó, hogyha most nem jövünk ki. Ha kijövünk és utolérjük Hamiltont, akkor 1000%, hogy megelőzzük. Mert ott tehát 3 másodperce gyorsabbak lennénk, már a legalább. Ami akkora tempó fölény, hogy belehetetlen. Most gondolj bele! Beírjuk a... Tehát beírja a safety card, ami nagyon lassan megy. Hát a célegyenes végén beírja a safety card. Nagyjából, hát az első kanyar után egy kigyorsításon beírja a safety card, miközben boxolunk, mint az állat. Meg akkor lesz ott egy Aston Martin. És végig itt a cikk-cakba. Hogy lehet majd utolérni? Hozzuk ki. Ez a legveszélyesebb. Ez a legveszélyesebb opció, mindegy. A második hely már fixen megvan. De szerintem itt a safety car mögött lesz leintve majd a verseny. Első kanyar után ott áll a safety car. Ó, simán elkapjuk Hamiltont így. De nem. Hú, az Aston Martin el ne menjen, bazd meg. Oh, állj meg! Ez az! Nagyon jó. Oké. Most akkor azon kell imádkozni, hogy amiatt kell imádkozni, hogy bejöjjön Hamilton. Na és hogy nem Hamilton, hanem safety car bejöjjön. Just be careful with this tire. Hát remélem, hogy elenged bennünket ez a rohadék. Gyerünk, gyere be. Nem jön be, bazd meg! Ah! És nem jön be. This is the last lap. Bazd meg! Akkor így nem lehet viszont. És a fáját. Jó, hogy van ilyen egyébként.
So safety car is in this. Safety car bejön, hurrá, de jó. Yeah. Oda ne rohanja. Hát mindegy, azért föltekerünk mindent. Óriási gumi előnyben vagyunk. Mint amikor az F1-es autó találkozik egy F2-essel véletlenül. Most ez a kategória van. Overtake button available. Hold on, is. Yeah. And one final reminder. Ez is talóját bele! Kurva picsába, majdnem meglett pedig! De mondjuk nem is lehetett volna megelőzni, nem? Vagy honnantól van a szabály? A vonal. De van ilyenkor egy vonal, hogy honnantól számít. Honnantól lehet előzni. Pushing if you want to. Thanks guys. Great job, mate. Jó van már, hülye gyerek. Télvonaltól? Ja, hát akkor ez ennyi, jó van akkor. Mindegy, nem tudtam. Nem tudtam ez pontos, hogy honnantól lehet. Jó van, köszönöm. Megpróbáltuk. Megpróbáltuk. Végül bejött minden, tehát jó volt a matek, bejött minden. Csak hát kiszolgáltatott helyzetbe kerültünk. Mert nem hívták ki a biztonsági autót. Persze jogosan nyilván baleset van, kijön a safety car, és VSC is lehetett volna amúgy. Mondjuk akkor meg az se jó. Az se jó nekünk. Nekünk semmi se jó. Ez egy érdekes verseny volt, pedig borzasztóan rossznak ígérkezett, hát aztán mi lett belőle, kérem szépen, mi? Meglepetés lett, hölgyeim és uraim. Meglepetés. Gászi világbajnok? Nem. Vagy várján? After an intense weekend. Hát 70 pont. Ha konkrétan megnyerte volna a versenyt, akkor hát akkor sem bajnok, ugye? Vagy hogy van ez? 78 pontot lehet szerezni, és akkor 70... Most 70 pontos előnye van, akkor meg 76, tehát 2 ponton múlt volna. 2 ponton múlt volna a bajnoki cím. Így van. Ugye 75 pontot lehet szerezni, plusz a leggyorsabb köröket ebbe bele kell azért még számolni. Ugye 60 pont azért nem 70, rosszul számolok, 60, igaz? Na, teljesen akkor meg fölösleges itt számolni, így van. Így van. 10-essel kevesebbet számoltam. Akkor nincs meg a bajnoki cím. Hát igen, igen, jó, hogy itt voltál, Nyúl. Meg Dead Bunny, természetesen. Igen, köszönöm, hogy lejárattatok. Inkább hallgatnotok kellett volna, de mindegy most már. Konstruktőri bajnoki cím megvan. Ugye. Mind a kettő pilótánk fejlődött. Csúcs teljesítmény. Egy kis pénz is áll a házhoz, 4.756.000 tisztán. Jó, most már nem kell nyalizni, Nyúl. Már lejárattál, ilyenkor már mindegy, paszki. Földbe tiportad az egómat, mindenemet, tekintélyem, mindent. És 80-as lett Piászi. 100-as kanyarodás! Láttatok már ilyet? Nem mi? Szívesen. Ha. Ennél durvább már nem tud lenni, Oszi. Paszki. Ennyi. Mehetünk tovább. Jó, itt most a fékezés volt a rossz megint nála. Még az egyenlegyben is kanyarodva fog menni. Hát most annyira jó lett a kanyarodása, hogy nem lepődnék meg.
Na most akkor jön a mexikói nagydíj, ami dönt a bajnoki cím sorsáról nagy valószínűséggel. Tehát itt akkor nem lesz bajnok Pierre Gasly, hogyha... ha kiesik. Hát itt... vagy hogy van? Hát itt szinte mindenhogy bajnok Gasly. Tehát ide csoda kell. Na, maradjunk annyiban, hogy csoda kell ide, jó? És egy olyan pályára megyünk, ahol... ami nagyon nem fekszik a mi autónknak. Gyönyörűen látszódik, hogy... tehát... katasztrófa már az autónk, tehát hogy ez így, hát jó, nem, jó, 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 befejeztem! Befejeztem! Mindig ezt mondom, aztán szétverjük a mezőnyt! Befogtam a számat, majd lesz, ami lesz, kész. Ennyi, nem mondok semmit. De jön megint itt a kritika. Meg a mit tudom én, micsoda. Jogosan persze. Teszem hozzá gyorsan, nem kell ekézni, nem kell. Hát nem lett meg az 1-2-ben. Á, Piacit sajnálom. A fágát. Ha megvagyunk mindennel? Megvagyunk. 11 millió. Az jó. Akár még mondjuk, hogy is állnak a fejlesztések? 3 nap múlva elkészül a karosszéria. És mi az, ami még stabilabbá teheti vajon ezt a csapatot? Jár. Jár fejlesztés 11 millióért? Esetleg. Próbálok a gép agyával gondolkodni. Szerintem itt a gyárfejlesztés, hogy egyenlő több fejlesztést tudnak indítani. Egyen több alkatrészt tudnak legyártani, hogyha kell. Egyetlen.